1, 2, 3, 4. Oh yeah. I was talking to this guy the other night. Oh yeah? He said something like this. Something like what? You know, it was just a conversation over whiskey. Sziasztok! Ez a 10 napelem tábla már több mint 2 hónapja üzemel, de valójában a napelem rendszer most lett kész, ugyanis itt kívül a kerítés, részben a kerítésből készített állványzatra felraktam a második 10 napelem táblát is. Ebben a videóban részletesen megmutatom ennek az állványzatnak az elkészítését. Azt is elmondom, hogy miért azt választottam, hogy ez itt és ilyen módon kerüljön elhelyezésre, és a végén azt is elmondom, hogy mibe került ez az egész. Tartsatok velem ma is! A kerítés, amit már a korábbi részekben láthattatok, adott volt, 2 méterenként lebetonozott vascső oszlopok, köztük drótháló. Ezek az oszlopok lesznek a hátsó lábai a szerkezetnek. A többi részhez 40x40-es zárt szelvényanyagot vettem. A napelemek dőlésszögét 60 fokra állítottam, hogy ehhez megfelelő szögben tudjam levágni a darabokat, készítettem egy ilyen szögű vonalzó féleséget. Mivel a gyors daraboló 45 fokig tud vágni, ezeket sarokcsiszolóval kellett megoldani. Ez a napelemrendszer és ez a videósorozat sem jöhetne létre a Deje nélkül, akik egy egyfázisú 6 kW-os hibrid invertert és 2 darab 6 kWh-s lítium-vasfoszfát akut biztosítottak hozzá. Emellett nagy köszönet jár az iGreen Kft-nek, az iGreen.hu napelemes webshop üzemeltetőjének is. Náluk szinte minden megtalálható, ami egy ilyen rendszerhez kell. Láthatod, hogy nagyon meredekre állítottam a napelemtáblákat, ezek 60 fokos szögben állnak, a másik korábban felrakott sor az 55 fokos szögben. Már annak a felrakásáról készített videóban is elmondtam, hogy azért ilyen meredekre állítottam a napelemtáblákat, mert igazából ez térre van optimalizálva, ugyanis egy ilyen nem hálózatra visszatáplálós, hanem szigetüzemű rendszer esetében nem az éves össztermelés a lényeg, hanem az, hogy lehetőleg az év során mindig kihasználjuk a lehető legjobban a lehetőségeket, és igazából a térre optimalizálás fontosabb, ugyanis télen olyan alacsonyan jár a nap, hogy valójában ez a meredek szög lesz az, ahogy a merőlegeshez legközelebb kapják majd a napsugarakat. Ilyenkor nyáron tulajdonképpen szinte teljesen mindegy, hogy milyen szögben állnak a napelemtáblák, mert úgyis bőven elég lesz a termelés. Az elmúlt 2 hónap tapasztalata megmutatta, hogy az a 10 napelemtábla is ilyen nyárias időben, amikor normálisan süt a nap, akkor bőségesen elég. Viszont télen ugye egyrészt többször van borult idő, amikor sokkal kisebb a termelés, másrészt a nap sokkal alacsonyabban jár, és harmadrészt pedig olyankor van szükség igazán sok áramra, hiszen nálunk a fűtés is elektromos, klímákkal van megoldva, ezért érdemes olyanra állítani a napelemek szögét, hogy az télen a téli napjárásnak megfelelően a téli napjárásban legyen az ideális szögben, ezért lettek ilyen meredekek. A levágott vasanyag végeit a hegesztés előtt érdemes 45 fokban megköszörülni, és ekkor alakítottam ki azt a formát is, ami aztán illeszkedni fog a kerítés oszlopokhoz. But you know what's going through my mind. Do you mind if I get comfortable and kick off my shoes? Mivel semmi nem veszhet kárba, a korábbról maradt rövidebb darabokat is felhasználtam a szerkezethez.
A megfelelő szögben való hegesztéshez fából készítettem egy sablont. A hegesztést a műhelyben fogyóelektródás módszerrel, korgonvédőgázzal csináltam. What else he said? He said, you know my old lady is gonna wanna fight because of the hour he'll be getting in tonight. But I don't care. Tonight I'm gonna... A szerkezet betonba kerülő lábaira egy bontott ablakrácsból vágott köracél darabokat hegesztettem fel. Egy ilyen nagy kaszáló van egyébként itt előttünk, ott a háttérben az a zöld csík, az pedig már a Sió csatornának a töltése, és emiatt a házból is egyébként elég szép kilátás nyílik ide, és mielőtt aggódni kezdenétek, hiszen látod, hogy a kerítésen kívül vannak a napelemtáblák, mielőtt aggódni kezdenétek, hogy lesz ez, hát el kell, hogy mondjam, hogy a kerítésen kívüli részből is egy néhány méter a mi területünk igazából, csak a kerítés azért ott fönt lett elkészítve annak idején, hogy ne itt a viszonylag meredek doboldalon kelljen kerítést építeni, hanem még ott fönt tulajdonképpen az udvarnak a szintjébe, ezért az a körülbelül 60-70 centire a kerítés előtt végződő napelem sor az még bőven a saját tulajdonú területünkön van. És azért döntöttem úgy, hogy ide helyezem el, mert hát egyrészt ugye itt az udvarban nem nagyon volt már máshol hely, legalábbis olyan hely nem volt, ahol úgy el lehetett volna helyezni, hogy a tájolás is megfelelő legyen, meg igazából nagyon árnyékok se legyenek rajta, mert hát ugye ez a kerítés, ez így körülbelül szinte majdnem teljesen déli tájolású, tehát valójában ideális. Másrészt, ahogy látod, ott a szélén, a szomszéd telkének a szélén van egy nagy akácfa, azt megbeszéltem már vele, hogy majd azt kivághatom, mert délután olyan 4-5 óra körül az már elkezd így oldalról beárnyékolni, de egyébként más szempontból meglátod, előtte teljesen nyitott, tehát napközben egyáltalán semmi árnyék nincsen rajta. Viszont a kerítésen kívüli részt nem szoktuk használni, így most először jól le kellett kaszálnom, ügyelve a tulipánágyásokra. Persze elkerülhetetlen volt, hogy valamennyi áldozatul essen, hiszen több oszlop helye pont a tulipánok közé esett. Amit lehetett, megmentettem és átültettem máshová. Az oszlopok helyét a szokásos kézi talajfúrómmal készítettem el, ezzel 23 cm átmérőjű, 60 cm mély lyukakat fúrtam, összesen 10-et. A betonozás előtt a meglévő oszlopokhoz hegesztettem a megfelelő szögben a vasat. A hegesztés előtt a régi oszlopról azon a helyen le kell köszörülni a festéket, csak így lesz megfelelően erős a varrat. Cement, sóder, víz, és mivel még februárról maradt, kalcidur kötésgyorsító, és ilyen kis mennyiségnél egy fúrógépbe fogott keverőszár, ennyi kell a betonozáshoz.
Először a két szélső és egy közbülső tartót hegesztettem és betonoztam a helyére. A közbülsőre azért volt szükség, mert a kerítésben van egy törés, így tudtam a két szélső és a törésnél lévő tartó között két egyenes szakaszt létrehozni. Néhány nap múlva, amikor a beton már kellőképpen megszilárdult, alul és felül is kifeszítettem egy drótot. Ezzel jelöltem ki, hogy hova kell a többi tartót igazítani, hogy a kész szerkezet majd egységben legyen. A felhegesztés és a betonozás között eltelt egy kis idő, hiszen a tavaszi szünetben a Crick-szigetre utaztunk a lakókocsival. Van róla videó, itt a jobb felső sarokban. A korábban telepített és már több mint 2 hónapja használatban lévő napelemekkel kapcsolatban az derült ki, hogy ahogy megyünk bele a nyárba, a nap járása úgy változott, hogy a szomszédban lévő magas fák délután egyre nagyobb árnyékot vetnek a szélső panelokra. Ezzel az a gond, hogy ilyenkor nem csak annyival csökken a rendszer termelése, amennyi árnyékba kerül, hanem sokkal nagyobb mértékben. Erre két fajta megoldás van. Az egyik a panelonkénti optimalizálók felszerelése, erre kaptam is már ígéretet a DEI-től, hogy küldenek 10-et, és akkor majd azt is meg tudom mutatni egy videóban. Addig azonban a másik, kézenfekvőbb megoldáshoz folyamodtam, megpróbálom csökkenteni az árnyékos részt. Azt találtam ki, hogy a napelem táblákat alul egy fém símbe teszem, mivel a panelok kerete 30 mm széles, 35x35-ös zárt szelvényt vettem ehhez, aminek a belső mérete 31 mm. Ezeket vágtam el hosszában plazmavágóval. Viszont arra nem számítottam, hogy az ilyen anyagban gyárilag feszültség van, így a vágás után ívessé váltak a darabok. Szerencsére ezt elég könnyű volt kiegyengetni. A plazmavágó, ha jól működik is, nem teljesen sima felületet hagy maga után, így végig kellett menni az éleken egy köszörű koronggal. Mivel a hosszában elvágott anyag önmagában nem elég merev, tartószerkezetként egy sor zárszelvényt hegesztettem fel. Itt nagyon fontos volt, hogy vízszintesen és függőleges irányban is egységben legyen, hiszen ez tartja majd a napelemeket. A hegesztéshez porbeles húzalt használtam, mert könnyen és gyorsan lehet vele dolgozni, és így szabad téren a füst és a fröcskölés sem igazán zavar. How you feel about that, Al? You think it's pretty cool. It's more than cool, it's freezing. Ott látod is, hogy van a kerítés vonalában egy törés, itt az első 3 oszlop az egysíkban van, és utána meg a többi szintén egysíkban van, de ott van a vonalában, a kerítés vonalában egy törés. Viszont magát a napelemtartó szerkezetet úgy kellett megcsinálni, hogy ugye a törés mindkét oldalán egész
napelemtáblák elférjenek, hiszen ezt nem lehet félbevágni vagy ilyesmi, ezért úgy kellett megcsinálni, hogy ezen az oldalon elférjen 3, és akkor a törés után pedig azon az oldalon pedig a maradék 7. Hát ez véletlenül se jött úgy ki, hogy pont annál az oszlopnál lett volna ez a törés, ahol egyébként magában a kerítésben van a törés, hanem el kellett hozni ide körülbelül egy 70-80 centivel arrébb, és ez viszont már azt eredményezte, hogy egy ilyen kicsit fura megoldást kellett alkalmazni, mert itt már így nem egy vonalban találkozik a két tartószerkezet, és akkor kellett bele egy ilyen kis áthidaló megoldást csinálni, ezt mutatom készülés közben. A hosszában félbevágott anyagot 50 cm-es darabokra vágtam. Majd egy egyenes léc segítségével egymáshoz képest egységban hegesztettem fel őket, úgy, hogy minden napelemtábla közepéhez és a panelok találkozásához is kerüljön egy darab. Ugye így fektetve kerültek elhelyezésre a napelemtáblák, amiknek a szélessége 1133 mm, tehát 113,5 centinél egy kicsit kevesebb, ezért az alsó és a felső vasat, a tartószerkezet alsó és felső vasát úgy kellett elhelyezni, hogy 114 centi legyen köztük a hely, hogy ugye szépen beférjen közé a napelemtábla, és túl nagy rés ne is maradjon. Ehhez hulladék lécből vágtam 114 cm-es távtartókat, így méricskélni sem kellett a hegesztés előtt, és ez a helyén is tartotta a vasat a hegesztés során. Na ezért kell legyen bekészítve mindig legalább 1-2 vödör víz, amikor ilyen száraz fű is van a környéken is, hegesztesz vagy sarokcsiszolózol. Na most szerencsére sikerült eloltani. De ami még jobb, hogyha egy kanna vízzel így végiglocsolod már előre azt a területet, hogy ki se gyulladjon. A következő lépés a napelemeket fent hátulról megtámasztó 50x3-as laposvas darabok felhegesztése volt. A hegesztés fröcskölése miatt lerakódott fémcseppeket leszedtem egy köszörű koronggal, hogy a panelek kerete egy sima felületen támaszkodhasson majd. Every
get my headband and party off of these down home blues. Hey, come on, let's party on the down home blues. Go ahead, get it now. Down home blues. Down home blues. Végül a leszorítók elkészítése következett, ehhez 40x3-as lapos vasat vágtam 50 cm-es darabokra, és fúrtam ki 4 helyen. Majd a kész szerkezet és a leszorító vasak festése következett, előtte természetesen drótkefés tisztítás és higítós rongyal áttörlés. Ezzel el lehet távolítani a gyártás során, és utána korrózióvédelmi céllal a vasanyagra került olajréteget, ami amúgy gátolná a festék megfelelő tapadását. És végre eljött a nagy nap. A napelemtáblák felhelyezése nem egy emberes feladat. A kb. 20 kilós súly nem lenne gond, de a nagy méret miatt egy ember nem tudja normálisan megfogni, és mivel üvegből van, vigyázni is kell rá. A felső vas 30x20-as zárt szelvény, így mivel a napelemek kerete is 30 mm széles, a kifúrt lapos vasdarabok önfúró csavarokkal a vashoz húzva pont jól leszorítják a panelokat. A napelemtáblákat egymáshoz ilyen kis saruzott vezetékekkel és önfúró csavarokkal összekapcsoltam, és ehhez hasonló módon magához a vasszerkezethez is hozzá rögzítettem, így tulajdonképpen a tábláknak az egyenpotenciára hozása és igazából a földelése is megoldott. Hát a földelésre majd még akarok egy olyan megoldást is, mint a másik táblasornál, hogy leverek egy földelőszondát, és akkor ahhoz a vasszerkezetet hozzákötöm, de egyelőre most még nincs kiszáradva a talaj, és ugye összesen 20, legalább 60 centi mélyre betonozott lába van ennek a szerkezetnek, amelyek igazából földelésként is tudnak működni addig, amíg a talaj ki nem szárad teljesen, mert ugye a száraz talajnak már nincs vezetőképessége. Minden esetre most ez a földelést is megoldja, fogok csinálni még egy földelőszondát is. A 10 napelemet sorba kötöttem, így az inverter számára megfelelő 350-450 volt közötti feszültség és maximum 12 amper áramerősség megy befelé a 6 négyzetmilliméteres szolárkábeleken. A vezetékelésről, kapcsolókról, biztosítékokról, túlfeszültséglevezetőkről már a korábbi videókban volt szó. Mivel már beüzemeltem a második napelemsort is, látszik, hogy reggel ilyen fél 9 körül is már 1,6 kW a termelés, és itt meg is tudjuk nézni, hogy a korábban beüzemelt sor 448 wattot, az új pedig 1158 wattot termel. Hát egyrészt azért, mert ezek ilyen kétoldalas táblák, tehát hátulról is tud fényt gyűjteni, másrészt meg egy kicsivel jobb szögben áll a
Ez déli, a régebbi sor az meg egy kicsit délnyugati, tehát reggel ilyenkor az új egy kicsit jobb szögben áll. Minden esetre az látszik, hogy ahogy egy kicsit különböző tájolás is előnyös, mert máshogy a más napszakban máshogy termelnek, meg hát az is látszik, hogy tökéletesen jól teszi a dolgát. Már most 89%-on vagyunk az akuval, úgyhogy hát na, ahogy mondtam, ilyenkor nyáron ennyi napelemtábla bőven sok is. Biztos lesz köztetek olyan, aki arra gondol, hogy hát mitől lesznek ezek itt biztonságban, hogyha egyszer így kívülről vannak felcsavarozva, és esetleg valakinek eszébe jutna, hogy éjnek évadján, vagy amikor nem vagyunk itthon, akkor ezt leszerelje és magáévá tegye. Hát egyrészt kitaláltam egy megoldást arra, hogy belülről is hogyan fogom rögzíteni, hogy a külső csavaroknak a kiszedése után ne lehessen eltávolítani, de ez azért kellett mindenképpen ide kívülre, mert ha esetleg egy hátulról egy szél megtolná, akkor ez fogja tudni biztonságosan tartani, de hátulról is rögzítem. Másrészt, mert úton van, meg van rendelve egy olyan wifi-s napelemes időjárás álló kamera, amit ide föntre a majomlétrás edzőállványomra fel fogok szerelni, és az itt mozgásérzékelővel jelezni is fog tudni, hogyha itt kívül mozgás van, meg felvételt is készít. Harmadrészt meg ugyanoda mellé akarok még egy mozgásérzékelős reflektort is, már amióta itt lakunk több mint 10 éve, azóta a házon is körbe mindenhol van, és baromi jó, mert egyrészt, hogyha mi is jövünk vagy mozgunk sötétben, vagy jövünk haza, akkor automatikusan felkapcsol és lesz fény, másrészt szerintem a biztonság szempontjából nagyon nem mindegy, hogyha valaki rossz szándékkal közeledne, akkor egy ilyen 20 wattos LED, hát majdnem ilyen nappali világosságot csinál, az így beteríti az egész környéket, hát ugye szerintem azért mindenkinek elmegy a kedve attól, hogy rosszban sántikáljon. És hát természetesen mások biztonságára is gondoltam, hogyha megnézed így kívülről mindenhol, sehol nem látszik vezeték, mindenhol úgy vannak elvezetve a kábelek belül, alul, hogy így kívülről ne is lehessen hozzáférni, meg ne is látszon. Itt megmutatom, itt belül látható, hogy ott belül mennek a vezetékek, meg itt alul az alsó vasra van végig felfogatva. És ezen kívül még olyan szempontból is gondoltam a biztonságra, hogy ide az állvány mindkét végére felraktam egy ilyen matricát, hogy azt mondja, vigyázz, veszélyes DC feszültség napelemes rendszer, úgyhogy én úgy gondolom, hogy ezzel azért másoknak a biztonságára is gondoltam, amennyit kell, meg egyébként is rajtam kívül ehhez ne nyúlkáljon senki. Na és akkor a bekerülési költségekről. Ez egy kicsit drágább lett ez a szerkezet, mint a másik 10-nek a szerkezete. Puskázom, mert írtam egy listát. A cement és a sóder körülbelül 10 000 forint volt, a vasanyag nagyjából 80 000, a hegesztéshez elhasználtam egy egész tekert sportbeleshúzalt, meg valamennyi bevont elektródát, meg tömörhúzalt, meg korgongázt. Ez összesen szerintem egy olyan 6-7 000 forint lehetett. Elhasználtam 2 doboz festéket a szerkezetre, az durván 8 000 forint, meg a 100 darab önfúró csavar 1500 forint, ez olyan 105-106 000 forint körülbelül összesen. Ez igazából nem hangzik nagyon kevésnek, de azt is látni kell, hogy ha ezt pénzért megcsináltattam volna, akkor szerintem minimum 300 000-be került volna ugyanez a szerkezet. Hogy miért nem kész szerkezetet alkalmaztam, arra meg az a válaszom, hogy ugye ez egy nagyon egyedi, igazából nagyon nem szokványos megoldás. Erre nem igazán vannak gyári kész szerkezetek, hogy egy már meglévő kerítés kiegészítéseként ahhoz hozzáépítve, és ráadásul ilyen nagyon speciális alakú és dőlésszögű és stb. Tehát na, ez egy nagyon egyedi dolog. Így tudtam megoldani azt, hogy pontosan olyan legyen, ahogy én azt elképzeltem, pontosan ide illeszkedjen, és pontosan olyan paraméterekkel rendelkezzen, ahogy az nekem megfelelő.
Másrészt meg, ahogy szoktam mondani, az időm több, mint amennyi a pénzem, tehát amit meg tudok magam csinálni, az az esetek többségében nekem anyagilag jobb, mert így, hogyha, hát azért ez legalább egy hétnyi, egy húzamban, hogyha folyamatos munkának vesszük, akkor ez minimum egy heti munka, de hogyha egy hét alatt kerestem nettó 200-at, akkor tulajdonképpen szerintem az ilyen szempontból se hangzik rosszul, úgyhogy szerintem igazából valójában ezt megérte saját magamnak megcsinálni. És hát az is lehetett volna még egy szempont, hogy ne zavarjon bele a kilátásba, de ahogy látod, itt a kiülő tető alatt állva, nagyjából szemmagasságban tartva a kamerát, igazából nem sokat veszel a panorámából. Innen egy szinttel följebbről a nappali ablakából nézve pedig szinte alig látszik, úgyhogy valójában nem takar be a panorámába. Nos, ebbe a mai videóba ennyi fért, de a napelemes videósorozatnak ezzel még nincs vége, hiszen még legalább egy olyan videó jön, ahol a teljes bekerülési költségről és a szerintem várható megtérülésről fogok majd beszélni. Ha minden jól megy, akkor lesz egy olyan videó is, ahol a deje optimalizálókat fogom beszerelni és megmutatni. Azok még nem érkeztek meg, de remélem, hogy jönni fognak. Aztán meg majd később akarok egy hosszabb távú tapasztalatokról szóló videót is készíteni, meg egyébként, hogyha a rendszerbe illeszthető egyéb komponenseket, akukat, vagy bármi ilyesmit ki tudok próbálni, tesztelni a jövőben, akkor azokat is bele fogom ebbe a rendszerbe illeszteni, és meg fogom nektek mutatni, úgyhogy jönnek még ezzel kapcsolatban tartalmak. Remélem ez a mai videó is tetszett vagy hasznos volt a számodra, hogyha igen, akkor nyomj egy lájkot a videó alatt, iratkozz fel, ha még nem vagy, és találkozunk legközelebb. Sziasztok! Yeah.